Széles Sándor kormány megbízott köszöntötte a megye településeinek polgármestereit, és az aktuális változásokról adott tájékoztatást. A területi államigazgatási rendszer egy nagyon komoly átalakítás előtt van, hiszen tegnap a parlament a kétharmados törvénnyel ennek a rendszernek a módosítását megalapozta, és április 1-től egy eddig nem látott modell fog működni Magyarországon, amit mi is nagy várakozással várunk, hogy hogy fog kialakulni és milyen lesz a működési rendje. Meggyőződéssel mondom, hogy rajtunk múlik az önkormányzatokon, a járási hivatal vezetőin, azok dolgozóin, valamint a kormányhivatal vezetőin és azoknak a dolgozóin. A Település Önkormányzatok Országos Szövetségének főtitkára azt reméli, az évek óta tartó államigazgatási és önkormányzati átalakítás végre lezárul. Abban vagyunk érdekeltek, hogy stabilizáljuk a rendszert, mert való igaz, hogy a 1990-ben elindult önkormányzás és a most zajló önkormányzás között nagyon nagy a különbség, hiszen számtalan feladatot vett át az állam, de úgy látjuk, hogy felemás módon zajlik ez az egész, tehát akár a közigazgatási része, akár az oktatási része, akár az egészségügyi része, mindenhol megjelenik az önkormányzat, mint társ szolgáltató, csak ebből vannak olyan surlódási felületek, ami nem biztos, hogy szerencsés. Tehát mi azt mondjuk, hogy ezt akkor le kéne zárni, egy, kettő, adni kéne időt arra, hogy nézzük meg, hogy jó helyen vannak-e a dolgok, és kiszámíthatóbbá tenni a működtetést. Nem csak a területi államigazgatási átalakításról tájékozódhattak a polgármesterek, hanem az Európai Uniós pályázati lehetőségekről is. Hosszú tárgyalás sorozat után két héttel ezelőtt Brüsszel végre jóváhagyta az operatív programok nagy részét. Ez azt jelenti, hogy a május során a megyei integrált települési program végrehajtása, elfogadás is megtörténhet, ezt követően pedig konkrét pályázati felhívások jelenhetnek meg, amelyre a települések elsősorban gazdaságfejlesztési céllal projekteket valósíthatnak majd meg, és akár decemberben az első projektek már el is indulhatnak. Ebben az uniós ciklusban Győr-Moson-Sopron megyében fejlesztésre 23 milliárd forintot használhatnak fel a települések. A pályázatok pontos menetrendjét a következő hetekben dolgozza ki a megyei önkormányzat.